I think jó. Ne, oda bele. Nehogy lenyeld a fogadat. Hadd nézem meg. Jó, próbálj meg hideg vizet inni, és köp ki. Illetve ne idd meg. Denis. Ne. Denis. Jó, gyere, megnézi anya. Ne fogd meg. A fogad, mozog a fogad. Nem? Hát pedig úgy látom, hogy igen. Jó, elég. Ne fogd meg. A fogad, megvan a fogad? Adasu.